Ha a telefonom órájára pillantok, akkor az 20 óra 49 percet mutat. A világ legtöbb pontján ilyen időtájt már azért sötétebb szokott lenni, de az egészben a legdurvább az, hogy a napnyugta az 22 óra 45 perckor fog bekövetkezni, és ami ettől még meghökkentőbb, 2 óra 9 perckor pedig már fel is kell. Na most ezeket az adatokat megosztva már könnyen ki lehet találni, hogy ilyen csak az északi és az egészen déli területeken tapasztalható meg a nyári időszakban, amikor szinte tulajdonképpen egész éjszaka világos van. Igaz, az időszak ez 3-4 hónapig tart, utána a téli időszakban pedig ez átvált, ugyanis ezekben az órákban, vagy ezekben az időszakokban is koromsötét van. Norvégiában vagyok, Norvégiának is tulajdonképpen az egyik legészakibb részén. A település nevét még tanulnom kell, Havøysund a pontos neve ennek a falucskának, ez egy halászfalu. És miért jöttem ide? 2 évvel ezelőtt, amikor Izlandon horgáztam Pálfai Gábor barátommal, akkor valami olyan fantasztikus élményben volt részem, amelyet újra át akartam élni. És ebben a zónában, ezen a területen van esély fogni a tőkehalak mellett óriás lapos halat is, halibutot. Ő most az első számú célhalam, ezért utaztam most ide. Az út az meglehetősen kalandosra sikeredett, mert 2 átszállással, 3 különböző repülőjárattal tudtunk eljutni Alta városába. Budapestről indultunk, majd Amsterdamban leszálltunk, Amsterdamban felszálltunk a következő gépre, amely Oszlóba vitt minket, Norvégia fővárosába, és egy belföldi járattal Oszlóból pedig Altába. Majd onnan egy újabb 3 óraszás busz utazás következett, és úgy jutottunk el ebbe a falucskába. Ez önmagában nem lenne egy olyan nagy durranás, hiszen sokat utazunk operatőr kollégámmal, Takács Péterrel a világ különböző pontjaira, hozzá vagyunk ehhez szokva. Itt inkább ami a kihívás és a kellemetlen meglepetés az az, hogy mindösszesen annyi ruhám maradt, mint amennyit most rajtam láttok. Ugyanis a teljes komplett bőröndöm, de nem csak az enyém, hanem Péter kollégámé is jelen pillanatban az elveszett tárgyak listáján található. Fogalmunk sincs, hogy melyik átszállás során keveredett el, fogalmunk sincs, hogy merre van, hol jár most a bőröndünk, és ez azért nem dob föl minket, ugyanis ebben a zónában most a maximális hőmérséklet az 15 Celsius fok, hát sokkal melegebbre a tengeren, az északi tengeren sem lehet számítani, sőt, lényegesen hűvösebb lesz, nem véletlen használnak a nyári meleg időszakban is az emberek termoruhát, sapkát, kesztyűt, télruházatot. Még ezt nem tudom, hogy fogjuk megoldani, de ami ettől még bosszantóbb, hogy Péter bőröndjében vannak a technikai eszközök is, amely a forgatásunkat segíteni, szóval vatekolhatunk, mire ezt megoldjuk, de bízunk benne, hogy előbb-utóbb megtalál minket a bőröndünk, és eljuttatják ide hozzánk, megkapjuk azokat. Az altai reptéren mindenki a bőröndjeit várta, hogy buszokra szállva induljanak horgászúti céljuk felé. A szerencsésebbeknek meg is jött a csomagjuk. Mi azonban hiába vártuk ezt. Nincs bőrönd. Az északi tenger szörnye, az óriás halibut. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Kopár kietlen tájon haladt buszunk, a célállomás a Norvégia északi részén fekvő Havøysund felé. Ahogy bámultuk a tájat, csak azt éreztük, hogy nagyon furcsa ez a sziklás, füves vidék. Valami hiányzik. Sehol egy erdős rész, nincs fa, de még bokrot se láttunk, csak a zord kietlen táj minden irányban. Milyen durva természeti erők dolgozhatnak itt, amikor vihar van? Vagy a zord téli hideg miatt nem tudott dúsabb vegetáció megtelepedni? Később mindenre választ kaptunk. Megállt a busz egy pihenőhelyen. Cuccunk az nincs. Helyette úgy láttam, hogy köthetnénk magunknak pulóvert. Vagy van kész pulóver. Fogkefénk már van. Meg fogkrémünk.
Lassan célba ért buszunk, megérkeztünk Havøysundba. Ez egy 900 fő lakosú festői halászfalu Norvégia északi partján, a Jeges-tenger közelében. Ez a település az északi fok felé vezető út mentén fekszik, híres a lenyűgöző sarkvidéki tájakról, a sarki fényről és a nyári éjféli napról. A halászat ma is a település szíve, de egyre több utazót vonz a tiszta természet, a madárvilág és a csendes, vad északi életérzés. A hely kialakítása és lokációja tökéletes. Itt a kikötő, a háttérben láthatók a horgászhajók, bal oldalt a nagyobb méretű halászhajók, és hogyha ezen a rámpán fölmegyek, akkor látjátok, ezek a bungallók, ezek a szálláshelyeink. És a dolog érdekessége, hogy nem csak mi jöttünk ide, hanem szerintem a repülő, amely Oszlóból Altába hozott minket, szerintem az ideutazóknak a 70% az tuti biztos, hogy horgászni jött. Az öltözékük se elárulta, hogy horgászok, de ami ettől még árulkodóbb jel volt, jó néhányan hoztak hűtődobozt magukkal, illetve olyan csomagokat, amelyekből horgászeszközök kandikáltak ki. És amikor elhagytuk az altai repülőteret, akkor buszok vártak minket, és azok vitték szét az utasokat ehhez hasonló horgászkempingekbe. Mivel elveszett minden cuccunk egyelőre, szerencsére azért ezek a guide-ok föl vannak készülve mindenre, tehát tudnak adni olyan eszközöket, felszerelést, ruházatot, ami biztosítja azt, hogy tudjunk horgászni. Oké. Ez egy egészes ruha, ráadásul egy ilyen úszó termoruha. Ha véletlen beleesnék a tengerbe, akkor is egy darabig lebegni fogok. A cápa nem szereti ennek az ízét. Na, úgy néz ki, lett rám való ruha. Megfagyni már nem fogunk. Legalábbis én biztosan nem, Péter sem. Érdemes lenne téged is megmutatni. Hát, ready for the Arctic. Hát, úgy nézel ki, mint egy kisebb fajta medve. Vagy nagyobb. Szuper. Beléptünk a szentélybe, a horgászboltba, illetve a horgászeszközök kölcsönző helységébe, ugyanis erre is van megoldás. Itt van az az eszköz, amivel hónap folyamán horgászni fogok. And here? Kellően erős a horgászbot. Okay, so we need something to fish with as well. This is for bait fish. We change that line, and that line we take off the hooks, and we use a big circle hook. So you have these, and you need some jigs. This Crazy Daisy has fished very well, and the Hally Bandit is a perfect one. The guide that are bringing you along tomorrow, he made this. A meleg ruhák megvannak, a legszükségesebb horgászeszközök begyűjtve, hónap reggel pedig indul a horgászat. A Havøysund feletti sziklákon található Norvégia első szélparkja, amely jó példa arra, hogyan lehet extrém sarkvidéki környezetben is megújuló energiát termelni. Ez a szélerőmű a világ egyik legészakibb szélenergia projektjei közé tartozik, így különleges mérnöki és klímakihívásokkal néz szembe. Az erős szelek különösen a téli időszakban komoly műszaki követelményeket támasztanak a berendezésekkel szemben. A gyakorta -30, -40 Celsius foknál hidegebb hőmérsékletről nem is beszélve. Szép jó reggelt kívánok! Gyönyörű verőfényes napsütésre ébredtünk, de a kikötőben már fúj a szél. Hát, hogy a nyílt tengeren mennyire lesz ez elviselhető,
hamarosan kiderül. Kell még kerülnöm, mert a ruhákat, meg egyéb apróságokat magammal kell vinnem, de ezt már viszem. Hello, good morning. Morning. Kettő dolog, ami nem maradhat el, ha az északi tengerre készülünk, meleg ruha és tea. Ezek is bekészítve. Good morning. Hi, good morning. Nice to meet you. The same. So, we're going to hunt halibut today. Yeah, I would like to catch a big halibut. We go for big halibut. What is the biggest here? The biggest halibut here we had catch. I think it's 2 meter and in this camp 236. It's very big. Yes. How many kilos? Around 175 something. Jó, ez túl nagy. So the biggest halibut so it's catch in the area is actually the world record. Jó! It's not me, it's German people in another fishing camp. They catch for, I think it was 256 centimeter and 267 kilo. Indulás előtt a kapitányunk összerakja, úgy látom, a végszerelék legfontosabb elemeit. Ennek a lelke jó vastag leader, 150 librás, 1,2 mm átmérőjű, mondanám, hogy fűnyíró zsinór, de nem fűnyírásra, hanem horogelőkének használjuk, és ennek a végére kerül egy nagyméretű circle hook, körhorog, amely különlegessége, hogy mindig a hal szája szegletébe, sarkába fordul bele. Nagyon kíméletes a halakkal, amikor az a cél, hogy visszaengedjük őket, mert ezt nem tudják mélyre nyelni. Viszont a hátránya, hogy ki is csúszhat a hal szájából. Voltak már ezzel kapcsolatban kellemetlen tapasztalataim, de remélem itt nem lesz. Úgy köti ezt a 120-as zsinort, mint én a 22-es monofilt. Akinek volt a kezébe ilyen már, az tudja, hogy annyira spröd, annyira nehéz ezt kezelni, de nyilván aki hozzászokik, annak ez nem okoz problémát. Nem először csinál már ilyet. Don't use that. Aha, ez nem jó semmire. Ezzel adják ezt az olmot. A felcsézott horgot pedig majd ez a 450 g súlyú, csillogó ólomnehezik fogja a megfelelő mélységbe bejuttatni. Anti-twist, nem tekeredik. A horogra biztos, hogy valamilyen csarihal lesz majd. Ja, ezek a kis polipkák, ezek pedig a csalihalfogáshoz kellenek majd. Izlandon is hasonlót használtunk. Az első nap mindig lassabban indul, hiszen minden felszerelést össze kell rakni, át kell beszélni azok használatát. De onnantól már gördülékeny minden. Indulhatunk a nyílt víz irányába. Szikrázó napsütés, a fjordban szélcsend, mi kell más egy jó horgásznaphoz. Nem gondoltuk, hogy korán örültünk. Ulf felkészítette a csapatunkat, hogy picit hullámos most a tenger. De hogy neki mit jelent a picit, azt ekkor még nem sejtettük. De hisz ez szinte tükörvíz, nem lesz itt gond, mosolyogtunk. Ahogy kiértünk a lassú hajózásra kötelezett zónából, felbőgtek a Suzuki motorok. Aztán megtudtuk, mi is az a picit hullámos. Ulf rezzenéstelen arccal vezette a hajót, nekünk meg arra kellett koncentrálnunk, el ne harapjuk a nyelvünket, vagy meg ne fejeljük a plafont a picit hullámos északi tengeren.
érzem magamat, mint a Zsiguli háziában a bólogató kiskutya. Elsőként a csalihalfogás az, ami kezdődik. És már rázzák a botnak a végét. Ez azt jelenti, hogy nem is egy van rajta. Valószínűleg. Az északi tengerek halbősége egyébként szinte fölfoghatatlan. Ezt nézzétek! Egybeengedéssel. 4 darab van a csali fűzéren. Egy meglépett. Tehát mi mennyiségű halnak kell ott lenni, hogy 20 másodpercet töltött a vízben, a megfelelő mélységben, és ennyi hal jött. Egy, oké. Ilyen kis gumipolipok képezik a csalit, ezekre rabolnak rá, ahogy a megfelelő mélységbe bekerül. A víz kb. 20 méter mély itt alattunk. Most koppant le a pilker, visszakapcsolom az orsót, és már érzem, ahogy ütik, vágják a gumipolipokat a csalihalak. 2. Milyen szép formás hal. Megvoltak a csalihalak, mehettünk horgászni a lapos halra. Az első terület, amit kipróbáltunk, az egy 2 sziget közötti átjáró középső része volt. Most ért a mederfenékre a 450 g nehezék. Meglazult a spic. 2-3 tekeréssel az olmot a mederfenék fölé emelem, míg a csalihal az pedig ott a meder fölött lebeg az áramlatnak köszönhetően. A botot beteszem a tartóba, a féket meglazítom, csak annyira, hogy a hal könnyen meg tudja húzni, de ugyanakkor meg az áramlat ne tudja lehúzni róla a zsinort. Olyan erősek az áramlatok, mintha egy folyón sodródna a hajónk. A horgászat gyakorlatilag ebből állt. A jó területek felett az áramlat segítségével csorogtunk végig, bízva abban, hogy a fenék közelébe leengedett csalihalak gazdára találnak. A megölt csalihallal bekerült a 2 végszelék a helyére, egy itt, egy pedig ott, hogy ne akadjon össze a 2 zsinór, és várom a kapást nagy izgalommal. Ilyenkor annyira lassan telik az idő, de hát minden horgász megélte már ezt a pillanatot. Miközben szétnézünk, fantasztikus, gyönyörű ez a táj, gyönyörű a környezet, amiben horgászhatok. Mindemellett egyébként a tengeri horgászat cseppet sem nevezhető könnyű műfajnak. Fúj a szél, és most ez a hullámzás, ez még ebben az időszakban kicsinek számít, miközben már minket ez is megvisel. Nyilván ezért kell olyan gyógyszert szedni, amely segít abban, hogy a hullámzást, illetve a tengeri betegséget át tudjuk vészelni. Nem szégyen ez, sőt az a kellemet, hogyha az embernek a túráját tönkreteszi mondjuk egy ilyen kellemetlen rosszulét, hányás, vagy akár hasmenés, ilyen is előfordulhat. Úgyhogy több különböző megoldás van erre, meg fogom megmutatni ezeket a gyógyszereket, amelyek alkalmasak erre a célra. Norvégia partvonala extrém módon tagolt. Jelen pillanatban egy fjordban vagyunk, egy tengeri öbölben, de nem tudom eldönteni azt, hogy a mögöttem látható szárazföldi terület az egy félsziget, vagy egy önálló sziget. Néhány érdekes és megdöbbentő adat, amely Norvégia partvonaláról szól,
Hogyha az egyszerű partvonal csak a szárazföld és a Nagy-szigetek kontúrját vesszük alapul, akkor kb. Ennek hossza 25 000 kilométer. De hogyha a teljes partvonalat, beleértve minden szigetet, fjordot, öblöt, akkor kb. Most kapaszkodjatok meg, 100.915 kilométer ennek a hossza. Ez azt jelenti, hogy ez az ország rendelkezik a világ egyik legnagyobb, leghosszabb partvonalával, amely több, mint mondjuk az Amerikai Egyesült Államoké vagy Kínáé. A másik érdekes dolog, ami feltűnik, és ez minden szigeten, félszigeten, sőt a belső szárazföldön is jól nyomon követhető, hogy nem látunk fákat. Mindegyik baromi kopár. Túravezetőnkkel, kapitányunkkal beszélgetve kiderült, hogy a téli időszakban itt nem ritka a 150 km/h szél sem. De ez letarol mindent. Akkor, abban az időszakban a tengeren nem ritkák a 10-20 méteres hullámok sem. Tehát olyankor nem kell kijönni horgászni, sőt a halászhajókat, a legnagyobbakat sem engedik vízre, mert életveszélyesek. A part közelsége miatt még van 4G, így van internet kapcsolat is, és rákeresve a Google Mappen a tartózkodási helyünkre, jól látható, hogy ez, amit most itt előttünk látunk, ez egy önálló sziget, de kellően terjedelmes és nagy. A földrajzórának a Botspitz hirtelen mozdulása vetett véget. Talán itt az első lapos hal. Itt nem szabad kapkodni, türelmesnek kell lenni, bármennyire is nehéz ez ilyenkor. Az előbb valami erőszakosan meghúzta Botnak a spiccét, nem volt kérdés, hogy kapás. Most kézzettem a Botot, most is azt érzem, hogy valami rákcsálja a halat. Egyértelműen van rajta van valami. Egy határozottabb húzásra várok, vagy arra, hogy meginduljon vele. Szerintem ez rajta van. Nézzük meg. A szörkülhorog miatt nincs bevágás. Nothing. Yes. What was? Yes, halibut. Halibut was not too big. It's difficult to say. You see that, take it here, and when it fill the weight, just put out. Na hát akkor meg volt az első halibut támadás, de valószínűleg nem volt túl nagy. A lapos halra nem csak élettelen csalihallal lehet próbálkozni, hanem aktív horgászattal, hatalmas 300-400 grammos dzsigekkel is. Ezeket a gumihalakat a fenékre kell leengedni, majd onnan elemelve, mozgatva életet lehelni beléjük. Csapott egyet a farkával, amikor lemerült. Érdekes ez az időjárás. A levegő hőmérséklete 13-14 Celsius fok elvileg, de a hőérzet nem több, még itt a hegyek takarásában lévő fjordban sem, 6-8 Celsius foknál, ráadásul augusztus közepe van, jövünk a óriási hőségből, az embernek kell néhány nap, mire hozzászokik, akklimatizálódik ehhez a hűvösebb, de ugyanakkor kellemes időjáráshoz. Így elkél a meleg sapka, és elkél a termoruha. Valószínűleg a következő napokban, főleg ha megjön a saját ruhánk, akkor már nem kell ilyen vastagon felöltözni. De többször jártam már úgy, hogy vagánykodtam, hogy nincs itt hideg, nincs itt probléma. Úgy megfáztam, tavaly előtt, amikor Izlandon voltunk, nagyon ritkán vagyok beteg, de ott az első 2 nap az kegyetlen volt, mert csak egy vékony kabátba, kis baseball sapkába mentem ki, meg itt szívtam a következő 3 napban. Egy újabb helyre mentünk, mert az előző 2 hely az nem adott halat, miközben folyamatos mozgásban voltunk akkor is, és képbe került most egy másik módszer, a dzsigelés. A főzsinór végén most nem élettelen csalihal, hanem egy nagyméretű gumihal található. Ebbe próbálok a fenék közelében életet lehelni, és oly módon mozgatni, hogy az csábító legyen az ott megbúvó lapos halak számára is. Aztán most, hogy a csalihal vagy a nagyméretű gumihal lesz az érdekesebb, nagyon bízom benne, hogy hamarosan kiderül.
Szabály nincs, mi a jó technika. Folyamatosan kicsiket mozgatva, vagy nagy emelésekkel játszva bármi eredményes lehet. Ez az. Megvan a hal. A mai nap folyamán már a sokadik helyen vagyunk. És most itt a helyváltást követően a gumihal az első belogatás során néhány mozdítást követően elkelt. Erős halnak tűnik. Vigyázni kell, mert bármelyik pillanatban egy rossz mozdulat, és az ember vízbe kerül. Megcsúszott a lábam az előbb. De jó, itt van a korlát, meg tudtam kapaszkodni. Oké. Közelít már, látom. Itt a lapos hal. A természet egyik csodája az óriás halibut, vagy magyarul az óriás lapos hal. Aszimmetrikus teste semmiképp nem megszokott az élővilágban. Itt a lapos hal biztonságos megfogásához, miután felbukkant, az egy nagyméretű szakál nélküli vágóhorgot használnak, amelyet a hal szájába akasztanak, majd az azon található kötelet áthúzva az állkapcsán rögzítik a csónakhoz, vagy annak segítségével emelik be. Itt az első lapos hal. Oh my god. Thank you. Nice fish. Itt van ez a különleges és szép hal. Itt van a természet újabb csodája. Nagyon érdekes, hogy ez a fele, amit a kamera vesz, ez jól látható, ilyen barnás, tarka színezetű, hogy beleolvadjon észrevétlen módon az ajzatba. Míg a másik oldala, ha megnézitek, az pedig hófehér. Tehát tulajdonképpen rejtőzködésre, hogy a lapos testalkatát használja, lefekszik a mederfenékre, így ebben a formában. Így a színezet alapján garantáltan nem veszik észre a halak. És a további érdekessége, nézzétek, mindkét szeme ezen az oldalon található. Itt az egyik, itt pedig a másik. Szép nagy szemei vannak, tehát egyértelműen szüksége van a jó látására, ahhoz, hogy a zsákmányt észre tudja venni és meg tudja ragadni. Miközben nem kérdés, hogy ez egy vérmes ragadozó, a fogazatából és nagyméretű szájából ez jól látszódik. A teljes hossza ennek a halnak 104 cm. Van egy szigorú szabály, amit be kell tartani mindenkinek, aki itt horgászik. 130 cm-nél nagyobb halibutot nem lehet csónakba emelni és megtartani. Yeah. Perfect fish. First halibut. Congratulations, my friend. Thank you very much. It's a nice one. 104 cm. Nagyon boldog vagyok. Thank you, Ulf. Thank you very much. Ő életem első halibutja. Kapitány mondta, hogy nagyon jó méret lenne egyébként evéshez, de rendkívül finom és ízletes az íze. De számomra az nem kérdés, hogy ő vissza kell, hogy nyerje a szabadságát. Nagyon szívós és erős hal. Megvárom, hogy egy kicsit magához tér, és nézzük, mi fog történni. Már az első nap sikerült megfognom, megérintem ezt a vágyott halat. Megvan egy jó terület. Ulf jelezte is a tábor többi hajójának, hol, hogyan és mivel fogtunk egy lapos halat, hogy a többi hajón horgászó ügyfélnek ez információval tudjon szolgálni. Visszamentünk ennek a szakasznak az elejére, hogy újra végig sodródhassunk a jó területen. Jól esik augusztus közepén, a meleg nyári időszakban forró tea. Látjátok, mennyire meleg van az öltözékből. No more rest. It's time to catch a halibut now. Okay, let's go. Let's go, my friend. Mehet a mélybe a gumihal.
ilyen hamar kapás? De milyen furcsán mozog? Vajon mi lesz ez? Fogtam egy érdekes halat. Elsőre azt mondanám, hogy mennyhal. Ezzel a kis bajuszszállal, ami az állkapcsa alatt látható. Totál úgy néz ki, mint egy mennyhal. Az úszói is nagyon jellegzetesek, rendkívül csúszós, sikamlós hal, de egy jó számmal nagyobb, mint a mi mennyhalunk, amit a folyóinkban, például a Dunában vagy Tiszában tudunk fogni, és baromi hegyes, apró fogai vannak. Érdekes hal. Valószínűleg ez egy újabb halibut, viszont ezúttal nem a nagy gumihalra, nem dzsigelős technikával, hanem a döglött csalihalra érkezett. Sokat gyára lógattam már vissza, vagy tettem vissza ugyanazt az elpusztult csalihalat. Biztos vettem, hogy nem kell már ez senkinek, aztán tessék, megfelelő helyen lett felkínálva, pont ott volt egy ilyes halibut, és lám megette. Ki vagyok kicsit magamból vetkőzve, látszik az öltözékemen, de most délután olyan kellemes meleg lett, hogy úgy éreztem, hogy ha nem könnyítek a ruházaton, ha a felső részét nem veszem le magamról, akkor már túlságosan melegen van. Hát most fárasztás közben meg végképp jól jön, hogy nem izzadok bele. Nem érzem olyan erősnek, mint az előzőt, de már látom, hogy bizony halibut. (12/0-ás körhorog, elképesztően jól befordult a szájába. Nézzétek, milyen érdekes! A feje tetejéről, a közepéről, a szemével egy vonalból indul ez a különleges úszó, ami egészen végigmegy a hal testén, eljutva tulajdonképpen a faroktőig. És a dolog további érdekessége, hogy ez a másik oldalt szimmetrikusan folytatódik. Viszont ez itt véget ér a has alatt ezen a ponton. Úgy, mivel ő laposan úszik, ezért tulajdonképpen ezek az úszók is segítik őt a manőverezésben, az egyensúlyának a megtartásában, miközben a hajtást azt egyértelműen a hatalmas farokúszó végzi, és az erőteljes faroktő. Delfinezve, nagyon érdekes mozgást produkálva úszik, de hát elég hatékony. És nem kérdés, hogy látva ezt a testformát, ez tökéletesen hozzá tud tapadni a mederfenékhez. Majdnem azt mondtam, hogy itt van egy újabb szépség, de hát a szépségtől messze van. Inkább azt mondanám, hogy egy nagyon különleges és érdekes hal. És a dolog érdekessége, mielőtt felemeltem, megmértük, hajszál pontosan ugyanannyi, mint az előzőleg kifogott 104 cm-es első halibutom. Thank you, my captain. It was a great day. Thank you. Good catch. Good fishing. Tomorrow it's another day. Thank you. A tengeri horgászat soha nem volt egyszerű műfaj, főleg amikor célzottan egy adott halra koncentrál és fókuszál az ember. Nagyon boldog és elégedett vagyok, hogy már az első nap sikerült 2 szép lapos halat fogni itt az északi tengeren. De hát ami igazán teljessé tette a napunkat, és igazán boldoggá tett minket, az előttem látható, hiszen megérkeztek, meglettek végre a bőröngyeink. Hát ahogy nézem a címkéket, hát ez nem tudom, hogy hány repteret járt meg, mire ide ért hozzánk, de ami a lényeg, megvan maradéktalanul mindkét csomagunk, így nyugodtan folytathatjuk tovább a túrát. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu
Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorádó centrumban. www.haldorado.hu. Csodálatos reggel a norvég Havøysundon. Indulás előtt meg kell tankolni a hajót. Erre egy vízre telepített benzinkút a megoldás. Then you just tap the... Ez becsupál egy pár száz litert. Here we go, mister. Thank you very much. Let's go. Megtankoltuk a hajót, és a mai nap folyamán két fiatal sráccal, két fiatal guide-dal szállok vízre, aki most beszállt a csónakba. Ő a tegnapi kapitányomnak, Ulfnak a fia, ő az egyik legtapasztaltabb a fiatal csapatból, a másik pedig Christopher, aki már öreg tengeri medvének számít a maga közel 40 évével, rendkívül tapasztalt ezen a vidéken, és ő is az egyik legjobb guide. Szóval két nagyszerű guide-dal, két fiatal és tetrekész guide-dal szállunk vízre, de most egy távolabbi zónát keresünk, egy távolabbi régióba látogatunk el, bízva abban, hogy ott talán még nagyobb halibutokat tudunk majd fogni. Let's go fishing! Yeah. Különleges varázsa van ennek a helynek. A tengeri levegő illata, a sirályok folyamatos kiabálása, a színesre festett házfalak, a felsorakozó horgászhajók, mintha valami rajzfilmben hajózna az ember a nyílt víz felé. Az időjárással kapcsolatban nem lehetett okunk panaszra, verőfényes napsütés és szinte tükörsima víz fogadott minket, ami vendéglátóink szerint igen ritka. Csali halfogás a mindennapi rutin része ebben a horgászmódszerben. A térképen megjelölt sekély részekre elhajózva, a horgokat leengedve, hamar ütések jelezték a boton, ha jó helyen keressük a csali halakat. A mai nap, a mai reggel is újfent a csali halfogással indul. Aha, már rázzák is. 1, 2, 3, 4. Na nézzük, mennyi csali hal van rajta. 4 koppintást vártam meg. Perfect. 4 koppintásból 2 meg lett. Good size. Yeah, perfect size. A szonáron látni, merre mozog a halraj, amiből csipegetni szeretnénk párat. Megérkeztünk arra a helyre, ahol már van értelme próbálkozni alapos halra. Ha körbenézek, látszólag pont olyannak tűnik ez a fjord is, ez a tengeröböl is, mint az összes többi, mint amivel mondjuk tegnap horgáztunk. De nyilván van itt valami, ami miatt ez a nagy lapos halakat vonzza. Természetesen azok, akik itt élnek, akik erre horgásznak kicsi gyerekkoruk óta, azok jól ismerik ezeket a helyeket. És ugye számos alkalommal fölmerülhet a kedves nézőkben, hogy miért van szükség guide-ra. Szerintem miközben feltettem a kérdést, már mindenki tudja a választ. Persze, hogyha az életemet rááldoznám erre a fajta horgászmódszerre, ide költöznék Norvégiába, és mondjuk egy teljes szezont végighorgásznék, akkor minden az egész zugát, bár szerintem ez is túlzás, de jó néhány helyet meg tudnék ismerni, és önállóan is ezt a hajót vezetve megtalálnám azokat az ígéretes területeket, ahol végül lenne esélyem halat fogni. De mivel ugye egy-egy ilyen túra maximum 1-2 hét lehet, ezért ebből az időből kell kihozni a maximumot. És teljesen normális, hogy bárki, aki külföldre utazik, bárki, aki egy célzott hal kedvéért fizet ki egy csomó pénzt egy utazási irodának, vagy saját maga szervezi azt le, nem azért megy, hogy csak a természetben, a tájban gyönyörködjön, hanem végül meg is fogja azokat a halakat.
Ebben egyértelműen a helyi túraszervezők, a horgászok, a guide-ok tudnak segíteni. Egyébként nagyon érdekes ez a guiding rendszer, ez Magyarországon is egyre jobban felfutóban van. Egyre több olyan horgász lesz, úgymond főállású horgász és túravezető, aki a tapasztalatát, az évek, évtizedek alatt megszerzett tudását át szeretné adni azoknak a horgászoknak, akiknek nyilvánvaló nincs idejük ennyi időt a vízparton eltölteni, vagy a víz hátán, de ugyanakkor szeretnének mondjuk egy kapitális süllőt, csukát vagy harcsát fogni. És azt gondolom, hogy ez így van rendjén, mert ez mindenki számára egy win-win helyzet, megélhetés biztosít jó néhány embernek, ugyanakkor olyan élményhez juttatja hozzá a horgászokat, a vendégeket, amelyhez egyébként ilyen rövid idő alatt esélyük sem volna. A döglött csarihal felkerült a horogra, végszelék a vízbe, aztán hadd menjen. Meg kell várni, amíg az ólom a csarihallal együtt a mederfenékre koppan. Ez a 450 g-os nehezék azért elég gyorsan a mederfenékre juttatta. Most a féket bezárom, és 1, 2, 3, 4 tekeréssel az ólmot elemelem a mederfenékről, miközben a csarihal szabadon tud lebegni az áramlatoknak köszönhetően. Féket kilazítom, de csak annyira, hogy az áramlat még ne húzza, de a hal pedig meg tudja húzni. És most már csak várni kell. A Hollywood fogása türelemről szól. Tőkehalat 100 szám lehet fogni sokkal könnyebben, de ha valaki a lapos halra pályázik, ráadásul annak is a kapitális egyedeivel szeretné összemérni az erejét, akkor bizony fel kell készülni arra, hogy akár órák vagy napok telhetnek el kapás nélkül. A mai nap a sokadik helyen próbálkozunk már a nagy lapos halak reményében. Ennek a területnek az az érdekessége, hogy most egy csatornában vagyunk, de a mögöttem látható hegyek mögött van Európa tulajdonképpen legészakibb pontja, amit North Cape-nek neveznek, és attól kicsivel visszább van az utolsó lakott település, az utolsó lakott falu, annak a nevét nem fogom tudni kimondani, de az is a hegyek mögött található. És utána már csak a végtelen északi tenger és az északi sark következik. Az északi fok Európa legészakibb pontja, ahol a kontinens véget ér és a Jeges-tenger kezdődik. Itt áll a híres fémglóbusz emlékmű, a világ végének jelképe. A sziklás fennsíkról lenyűgöző kilátás nyílik a végtelen óceánra, ahol nyáron sosem nyugszik le a nap, télen pedig a sarki fény festi meg az eget. Nincs kapásod a horgászat alatt? Kezdj el ebédelni, szinte biztos, hogy akkor fog érkezni a kapás. Valami elkapta. Na, mit mondtam? Oké. Strike. Megvan. Yeah. Oké. This is good fish. Oké. A segítők látták, hogy ez már jobb hal, ami a horgon küzd. Szinte 1 percre se tévesztettek szem elől, hogy gyorsan tudjanak reagálni, ha bármi váratlan dolog történik. Ők gyakorta jobban aggódnak a halért és a vendégért, mint mi magunk. Az első és legfontosabb az ügyfél élete, testi épsége, majd a hal. Nekik ez a munkájuk, de ők is csak akkor elégedettek, ha a vendég is az. Now we are here, my friend. Hát itt az, amiről beszéltem a jó előbb, hogy azok az emberek, akik itt élnek, akik itt nőttek föl, akik minden áldott nap a vizen vannak, és azt mondják, hogy jöjjünk ide, mert itt kell lenni nagy halibutnak, és amikor az ember megakasztja, akkor mit lehet erre mondani? Először is megköszönni, másodszorra pedig meghajolni előttük, hogy ezt a hihetetlen sok rutin, tapasztalatot, helyismeretet, amit az évek, évtizedek alatt magukba gyűjtöttek, azt megosztják a vendégeikkel, és többek között velem is. Mert ha nem hoznak egy ilyen helyre, ahol megbújhat, vagy valamiért szereti ezt a területet a nagy laposhal, akkor most ezt a fárasztást nem látnátok.
közelít a felszínhez. Bár majd 40 méter volt a vízmélység, ahova leengedtem a csali halat. Ha valóban nagy lesz ez a hal, a vágyott méret, akkor bizony összehangolt csapatmunkára van szükség ahhoz, hogy végül a csóra közébe lehessen húzni, és úgy megtartani, hogy esetleg fotózható, videózható legyen. Azt látom, hogy a segítőim már nagyon várják, és némi túlzás izgatottabbak, mint én. Hiszen ez közös siker, közös öröm, ez csapatjáték. Ha a vendég halat fáraszt, az neki is épp olyan nagy öröm, mint nekem, akinek életem legnagyobb lapos hala van valószínűleg a horgán. Milyen szépen görbül ez a 1 méter 80 cm-es botocska. Mint látjátok, ennek a gyűrűzés elég speciális. Ez a gyűrű felfelé néz, ez is itt már kezd átfordulni, majd későbbiek folyamán a gyűrűsor lefordul. És igen, ott van. Már látszik a mélyben az óriás lapos hal. Ott a nagy szőnyeg. Nem bízták a srácok a véletlenre, amint a felszín közelébe ért, már meg is akasztották a kampóval, hogy be tudják emelni a hajóba. Hát itt van az újabb gyönyörűség, itt van az újabb hatalmas halibut, még a beemelhető mérettartományon belül van. Mint kiderült, egyébként 2 méter az a méret, amit kötelező minden horgásznak és halásznak visszaengedni. Ennek a horgásztársaságnak, akik ebben a régióban horgásztatnak, az ő ajánlásuk az, hogy 130 cm-nél nagyobbat ne emeljünk be. Ezt megmértük, 115 cm. Még nem az az igazán óriási, de mindenképpen az eddigi legnagyobb. És nagyon köszönöm, barátaim. Thank you very much. You're welcome. Hogy együtt ezt megfoghattuk. A halibut, vagyis a lapos hal a sarkvidéki vizek egyik legnemesebb hala. Húsa hófehér, omlós, mégis feszes, ideális alapanyag a skandináv konyha egyik klasszikus fogásához. Először a friss halfilét gondosan megtisztítják, majd enyhén sózzák és lisztbe forgatják. Majd jöhet az orlimáltás, csak épp annyira, hogy a sütéskor aranybarna, ropogós kérget kapjon. A serpenyőben forró olaj sistereg, ahogy a hal lassan elmerül benne. A konyhát finom illat tölti be, miközben a filé szélei megpirulnak. Ez az orli módra, vagyis sörtésztában olajban sütött hal klasszikus pillanata. A kész halibut aranyszínű, belül omlós és szaftos. Tökéletes párosítás friss citrommal, burgonyával vagy egy könnyű mártással. Egyszerűség, tisztaság, természet. Ez a skandináv gasztronómia eszenciája, és benne minden cseppje az északi tenger ízének. Halibut, a tenger királya tányéron. Mint látjátok, feláldoztunk egy halibutot, nemes cél érdekében, hogy megkóstoljuk, milyen ennek az íze. Egyikünk sem evett még ilyet. És abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy nem egyedüli magyarként érkeztünk ide. A mellettem ülő Vida István és Rédül Pál szintén Magyarországról érkeztek, és a dolog érdekessége, hogy anélkül, hogy tudtunk volna egymásról, ugyanazzal a repülőjárattal érkeztünk, sőt, még a panzióink, a szobáink is egymás mellett vannak, holott nem így kértük. Tehát ő is azt akarta, hogy a magyarok azok egy helyen legyenek, és ők is természetesen azért jöttek, hogy fogjanak lapos halat, fogjanak tőkehalakat és szép halakat az északi tengerből. Eddig lapos halat még nem fogtatok, de ami késik nem múlik. De Pali már egyet fogott. De nem itt. Skirvoyba. Itt még sajnos nem. Na, ami késik nem múlik, viszont most már meg tudjuk közösen kóstolni, és mivel mi nem vagyunk túl nagy szakácsok Péter kollégámmal, ezért ők vállalták azt, hogy elkészítik ezt a szép halat, és lám, itt a végeredmény. Nagyon incsiklandó lett. Én nem is gondoltam, hogy ilyen jó szakácsok is vagytok. Hát, igyekszünk. Hát jobbára tudtunk. Igyekszünk. Volt kitől tanulni, 2 csodálatos feleségünk van. Úgyhogy büszke lesz rátok, ha látja a feleségetek, hogy ilyen ételeket készítettetek, anélkül, hogy itt lettek volna. Elengednek legközelebb is. Szerintem igen. Ez a lényeg. Ja. Hőre kocint a magyar? Igen. Lehet. Már lehet? 150 év után már lehet? Lehet. Oké, hát akkor egészségünkre. És nézzük. Figyelj, én nem tökölök most már. A Tüzeres meg a többiekbe, ami kedvenc filmem már 50-szer láttam, mit mond Sinkovics? Mit mondott az öreg kis? Ígyunk Ne is. csak együnk, ígyunk is. Fú, milyen szép fehér húsa van, ezt nézzétek. Gyönyörű. Ilyet? Isteni finom. Tegyek ilyet mellé?
egy kis bulgurt. Azt is, hát. Meg zöld borsót is. Így van. Ha már megköztétek, olyan ügyesek vagytok. Még azért nem sajnáljuk a zöld árut. Köszönöm szépen. Figyelj, halat is szeretnék enni. Még jár egy kis krumplipüré is hozzá. Ja? Jaj, bizony. Na, még egy kis krumplipürét is akkor mire. Nem sajnálod, látom. Köszönöm szépen. Elég nekem. Jó, köszönöm. Barátaim, meg hogy dicsérek titeket. Isteni filmet csináltok. Ugye. Holnap is megcsináljátok? Szerintem megpróbáljuk elintézni. Nagyon finom. Amikor távol a hazámtól horgászom, és egy hasonló jellegű horgásztúrát tervezünk, akkor azt minimum 5 napra tervezzük, de inkább 7, illetve 10 nap szokott lenni a nagyobb túráknak a napjainak a száma. És pont azért, mert mindig van olyan időjárási anomália, mindig van olyan körülmény, ami a horgászatot szinte ellehetetleníti. Elmúlt már 9 óra, és mint látjátok, az összes horgászhajó bent van még a kikötőbe, senki nem merészkedett ki a nyílt tengerre. Itt bent a kikötőben is már úgy fúj a szél, hogy majd vissza a fejemet, akkor gondoljatok bele, hogy a nyílt vízterületen, hát ott szerintem több méteres hullámok vannak most. Tehát ilyenkor életveszélyes kint tartózkodni, életveszélyes oda kimenni. Viszont így van időnk kényelmesen bevásárolni, elmegyünk a helyi élelmiszerboltba. Egyébként Norvégiáról az első benyomásom az, hogy borzasztóan drága. Tehát nyilván nagyon kevés dolgot tudnak saját maguk előállítani, megtermelni, ezáltal az élelmiszerek, gyümölcsök jelentős része az importtermék. Értem én, hogy a norvég emberek általában a világ egyik legboldogabb emberei, értem én, hogy jól keresnek, de hát itt az Isten pénzét is el lehet költeni. Baromi drága az üzemanyag, baromi drága az élelmiszer, baromi drága minden. Tehát ez annyira nem teszi szimpatikussá az országot, hogy őszinte legyek. Meg ráadásul ez a rendkívül zord időjárás. Most nyár van, persze nyilván nem fúj a szél, akkor elviselhető az időjárás, de gondoljatok bele, télen, most amikor 3 napon keresztül éjjel-nappal világos van, akkor télen 3 napon keresztül totál sötétség van. Nem véletlen egyébként, hogy a világon a legtöbb depressziós viszont itt van. Tehát ezért érdekes az az ellentmondás, amit a különböző médiumok állítanak, hogy itt vannak a legboldogabb emberek, ugyanakkor meg itt irgalmatlan mennyiségű depressziós ember van, teljesen normális módon, amikor nem látsz 3 napig napfényt, hogy lehet azt elviselni? Bármennyire is szép a természet, de ugyanakkor meg rendkívül zord és kopár is. Szóval érdekes ország. Jó ide eljönni, jó ezt megtapasztalni, de nagyon jó helyen lakunk mi ott Magyarországon. Na gyerünk a boltba. A szél továbbra sem csillapodott, a szélkerekek rendületlenül rótták köreiket a hegytetőn. A helyi Coop áruház a település egyetlen élelmiszerboltja. Ide tértünk be minden nap feltölteni az élelmiszerraktárunkat. Ivóvizet azonban nem kellett vásárolni, mert a csapból forrásvíz folyik. Blueberry. Ennek az ára 49,9. 35-tel kell szorozni a norvég koronát a forinthoz képest. 24,9 korona 1 kiló dinnye, ez most átszámítva 875. Most Magyarországon 175, kötőjel 200 forint körül lehet kapni dinnyét. Ez csak egy tétel. 12 darab tojás ára 71,9 korona, 71,9 szorozva 35-tel, 2516. Ezt elosztom 12-vel, az egység ára 209. Magyarországon 100 forint körül van egy tojás. Itt vannak sorban ezek a szalámik, amik olyan guszták és az ember szívesen megkóstolná, de mielőtt kivenném azért, rápillantok az árára, 90,9 szorozva 35-tel, 3181 forint. Ez a felvágott. Hát most ha ez Magyarországon 1000 forintnál többbe kerülne, akkor tudja, hogy nem vennél senki. Itt ez pedig 3000 forintba kerül. Egy általános dolog a kenyér, amely minden étkezéshez kell. Itt találtam 46 koronától egészen 68 koronáig. Ezek ilyen teljes kiörlésű modern kenyerek, nem biztos, hogy legegészségesebbek mindemellett.
Nézzünk egy középár kategóriát. Hopp, van itt egy kereken 50 koronába kerülő, 50 szorozva 35-tel, 1750 forint a 750 g kenyér ára. A fagyasztópult környékén is szétnéztem, hogy a húsok mennyibe kerülnek. Én leggyakrabban otthon csirkemelfilét szoktam enni, ez pont az, és ha jól azonosítom be, akkor igen, ez az, 329 korona, na akkor azt nézzük csak, 329 szorozva 35-tel, mennyi? 11.515? Várjál, már mitől ilyen drága ez? Oké, 2 kiló, de hát akkor is 5500 forint kilója a csirkemelnek. Értitek? 5500. Ez jó helyen van itt. Ez itt marad. Természetesen megnézzük a fagyasztott halakat is. Ha jól azonosítottam be, akkor ez tőkehal, konyhakész állapotúvá téve. A nettó súlya 1 kg, és az ára 137,9. Nézzük csak azt. 4826 forint. Annak ellenére, hogy itt hemzseg a tengerben, nem túl olcsó, ez érdekes. Azt gondoltam, hogy a hal az legalább pár száz forintba kerül csupán, de ez sem jött be. Az időjárás az, amit nem tudunk befolyásolni. De ha a túravezető azt mondja, hogy biztonságos, akkor nem kellett kétszer mondani, hogy menjünk horgászni. Bár Christopher már a picit hullámos helyett az elviselhető jelzőt használta. Vajon ez mit jelent? A választ megtudtuk hamar. Kapaszkodja, hogy bírsz. Az ilyen sziklák közelébe menni rendkívül veszélyes. Tisztás távolságot kell tőlük tartani, mert az erős sodrás és a folyamatos hullámzás hamar sziklához csaphatja a hajót. Szerencsére a drón még éppen megbírt birkózni a széllel, így meg tudjuk mutatni nektek ezeket a képsorokat. Picit át tudjátok élni ti is a norvég viharos tenger érzését. Mondjuk a drón levétele újabb nehézségeket okozott, de egy rádobott kabáttal ezt megoldottuk. Ha megnézitek a hullámokon táncoló hajó fedélzetét, megértitek, miért mondtuk ezt. A hánykolódó hajón minden tárgy kapaszkodónak szolgál, de ugyanakkor veszélyforrás is, hiszen az alumínium konzoloknak nekiütődve komoly sérüléseket lehet szerezni. Csak kimerészkedtünk a tengerre, hát nyilván csak azért mertjük ezt megtenni, mert a segítőnk Christopher azt mondta, hogy itt már csak olyan méteres hullámok vannak, a hegyek körbe ezt a fjordot, ezt az öblöt megvédik, és itt tudunk horgászni, tudunk csarihalakat fogni, aztán később, hogyha egy kicsit enyhül a szél, akkor majd próbálunk távolabb menni, és a lapos halak nyomába eredni. Na most, aki nem szokta ezt a hullámzást, annak azért bele kell kapaszkodni minden értelemben, mindenbe, a korlátba, a hajóba, mert itt egy óvatlan pillanat is elegendő ahhoz, hogy az ember megcsúszson, vagy megbotlik, és azonnal megvan a baj, átesik a korláton, és gyorsan a 10 fokos vízbe találja magát, ami nyilvánvaló nem annyira hideg, de nem is túl kellemes. Nagyon fontos egyébként, hogy Norvégiában, amikor valaki hajóba száll, akkor kötelező mentőmellényt viselni, vagy pedig, mint hogy az első nap láttátok, olyan életmentő vagy termoruhát használni, amely lebeg. Tehát enélkül csónakban tartózkodni tilos és életveszélyes. Látva a hullámzást, látva a hajó mozgását, nem kérdés, hogy ezt be kell tartani.
Azt a mindenit. Minden horgon van hal. Te jó ég. Ezt nézzétek. 2-4. It's perfect. Szép kis karácsonyfa. Oké. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. Bekerült a helyére, a meder közelébe a csarihal. Itt már nem hullámzik annyira, időnként méteresek csak a hullámok. Az előző gondolathoz még annyit tennék hozzá, hogy, és ebben semmi túlzó nincs, higgyetek el, gyakorta az életemet kockáztatom annak érdekében, hogy olyan felvételeket tudjunk készíteni, és olyan filmeket tudjunk nektek mutatni, amely nyilván joggal tart érdeklődésre. De az is bennem van, a jó magyar szokás szerint eszembe jut ilyenkor, hogyha most itt beleesnék és belefulladnék, akkor a kommentelők döntő többség azt írná, hogy minek ment oda? Hát még úszni se tud. Tehát ugye Magyarország az együttérzés az egy nem létező fogalom. Ha valaki nyilván sikert ér el, akkor az általában úgy van le egyszerűsítve, hogy szerencséje volt, ha pedig nem volt szerencséje, hát akkor így járt. Minek ment oda? Hát azért jöttem ide, hogy nagy laposadat fogjak, és azt meg tudjam nektek mutatni. Ezen dolgozom most. A hajó, amelyben most jelen pillanatban ringatózunk, az egy közel 10 méter hosszúságú és 275 cm szélességű, teljes egészében alumíniumból készült, nagyon stopabíró tengeri hajó. Hát a legnagyobb hullámzásnak is elvileg ellenáll, de előfordulhat katasztrófa, mint mindenhol, ami azt jelenti, hogy ha ne adj Isten ez a hajó elsüllyedne, ha ez a hajó felborulna, persze hát elsőként ugye a mentőmellény fenntart minket, de valahogy akkor is ki kellene jutnunk a szárazföldre, azért ennyit úszni nem biztos, hogy célvezető lenne, vagy nem biztos, hogy eljutnánk a partra. Ebben segít számunkra egy olyan biztonsági eszköz, amely itt látható. Ez egy olyan önmagától felfújódó gumicsónak, amely, hogyha vizet érzékel, vagy víznyomást érzékel, akkor automatikusan felrobban, felfújódik, és ebbe belemászva talán már nagyobb eséllyel tudnánk kijutni a parti zónába. De vannak még olyan további biztonsági eszközök, mint például ez a jeladó, amely szintén akkor lép működésbe, hogyha a hajó elsüllyedt. Ebben az esetben a víznyomás hatására leválik erről a felfüggesztésről, és jeleket kezd el sugározni, amely egyértelműen tartalmazza a hajó azonosítóját és a pozícióját. De hogy őszinte legyek, nem szeretném ezt megtapasztalni, úgyhogy jó erről csupán csak elméletben beszélni. Ha tovább haladok itt a hajó oldalán, akkor felnézve a tetejére egy elég látványos Garmin jeladó látható. Ez a radar jeladó. Magyarországon egyébként a horgászok döntő többsége, aki mondjuk a szonárok ellen kampányol, és azt mondja, hogy tiltsák be az összes szonárt, általában soha nem azt mondja, hogy a szonarakat kellene betiltani, hanem tiltsák be az összes radart. Na most szeretném őket felhomályosítani, hogy a radar tulajdonképpen az az eszköz, amely segít nekünk a vízfelszín felett látható tárgyak beazonosításában. Például egyéb más hajókat láthatunk a segítségével, ködös párás időben, így elkerülhető az összeütközés. Ez az elsődleges célja. Láthatjuk a madárrajokat, és végül, de utolsó sorban ennek a segítségével láthatjuk a felhőzetet és az esetlegesen közelítő viharfelhőket is. Jól látható, hogy van itt két képernyő, na ez a radarnak a képernyője. Szóval ez, még egyszer mondom, a vízfelszín feletti dolgokat mutatja, ez annak a kijelzője. Míg a másik, az pedig a víz alatti
dolgokat mutatja, a konkrét mélységet és a harajukat, illetve a hőnáhított halibutot, ha az hajlandó a mederfenékről felkelni. Mint látható, 25,4 méter, 25,3 csökken a vízmélység, amely most itt alattunk van, ez egy kifejezetten sekély platónak számít. Ezek a csík darabkák az ólomról visszaverődő jelek, amelyeket így szépen mutat egyébként a szonár képernyője. A hajó további biztonsági eszközei közé tartozik ez a VHF rádió. Ilyen kis régi módinak tűnik, de viszont baromi nagy a hatósugara, hogyha nehogy Isten bajba kerülnénk, akkor elsőként ezen kell segítséget kérni a parti őrségtől. Ez a narancssárga, ez egy GPS jeladó, hát hogyha még van kellő lélekjelenlétünk és erőnk ahhoz, hogyha elsüllyedt a hajó, akkor elvileg ezt is magunkkal kellene vinni, mert ez segít a sodródó mentőcsónak beazonosításában és a könnyű kimentésében. Ez itt egy keresőlámpa, amely az éjszaka sötétjében ad nekünk fényt. A jobb oldali képernyő, a radar képernyője még abban is segítséget nyújt nekünk, hogy itt nagyon precíz meder térképet láthatunk, méterpontossággal fel van tüntetve, és jól láthatók a törések, a mélyedések, szóval minden, ami a mederre jellemző. Itt ezek a kék vonalak pedig azt mutatják, hogy merre jártunk erre, merre sodródtunk, hol kerestük halakat. Hogyha bármelyik területen már érzékeltünk halat, vagy valamiért érdekes, akkor nagyon könnyedén vissza is tudunk oda egyébként találni. Ha már megmutattam mindent a hajóból, akkor a két nélkülözhetetlen hajtóművet is hadd mutassam meg, amely 2 darab 200 lóerős Suzuki motor. Na most ezek azért szomjas jószágok, szóval ezeket kell itatni rendesen. A tegnapi nap folyamán 136 litert tankoltunk bele, ennyit használtunk el a nap folyamán, és itt az üzemanyag, hát, mint minden, drágább, mint Magyarországon, még a 25% áfa mellett is meghaladja 800 forintot literenként az üzemanyag, Magyarországon jelen pillanatban 600 forint körül van, és hát ki lehet számolni, hogy a 136 liter elhasznált üzemanyag egészen pontosan 840 forinttal megszorozva, az bőven 100 000 forint feletti összeget jelentett a tegnapi nap folyamán, amit üzemanyagra kellett költeni. Nagyon kényesen ügyelek mindig arra, hogy nem szeretek az anyagi dolgokról beszélni, kérkedni pedig végképp nem szeretnék ezzel, holott kivétel nélkül minden külföldi túra során valaki megkérdezi azt, hogy mennyibe van egy ilyen túra. Most többfajta opció van, akit komolyan érdekel, annak javaslom, hogy keresse meg Pálfai Gábor barátomat, horgásztúra szervező barátomat, akivel már a világ sok pontjára közösen utaztunk. Ezt a túrát is egyébként ő szervezte le nekem, és nyilván az igényeknek megfelelően mindenkinek tud olyan ajánlatot, olyan opciót biztosítani, amely végül talán elfogadható lesz. Amivel viszont mindig kalkulálni kell, hogyha idejöttök, vagy ha hasonló hajós túrán vesztek részt, az üzemanyagot azt magatoknak kell állni, és ott az adott napon azt fizetni kell, mert nyilván ez azért nem kerülhet bele a csomagba, mert nem mindegy, hogy 10 litert, 100 litert vagy 200 litert használsz el, és mivel nem akarnak visszaélni az ügyfelek bizalmával, ezért nyilvánvaló, ezt csak utólag kérik el ennek az árát. Kijöttünk a tengerőbölből, végre enyhült a szél, lehetővé teszi, hogy a nyílt víz felé is kicsit kisodródva megnézzük, hogy milyen ragadozók vannak, illetve hát nyilván a vágyott nagy halibut megtalálása a cél. 60 méter mély vízben engedtem el most a csalimat, és a 60 méter mély vízből próbáltam a csalit fölhúzni, frissíteni, újfent valami ránézkedett és elkapta. Halibut lesz, csak nem egy óriás, úgy látom. Itt van az elkövető, nem egy óriás halibut, sőt kis halibut, de halibut. Csali halat szerettem volna fogni, mert fogytán van, és hogy leengedtem a halraj közé,
Most vagy mind az 5 horgonhal van, és azért ilyen nehéz felhúzni, vagy pedig valami nagyobb hal kapta el. Mindjárt ki fog derülni. De ez egy tőkehal. Ez egy szép tőkehal. Gyönyörű úszókkal, foltos testtel. Ez is egy szép ragadozó. És ugye az egyik sajátossága a fejformája, a hegyes fogak a szájában, és a bajuszka, amely az álla alatt látható. Közben kapás van ezen a boton. Ez egy még nagyobb tőkehal. Itt egy számmal nagyobb. Az előbb, amit tudattam, annak a nagy testvére. Na, ez már mutatós. Itt van ez a tőkehal, gyönyörű pompájában, hatalmas szép úszókkal, hatalmas szájjal, még hosszabb bajuszkával színesíti a fogásunkat. A norvég tenger partjai adnak otthont Észak-Európa egyik leggazdagabb madárvilágának is. A sziklás szigetek és fjordok rejtekében ezrével költenek a tengeri madarak. Közülük a turisták legkedveltebb madara a lunda, ami a norvég partvidék élő szimbóluma, a természet vad szépségének jelképe. Egy nagyon különleges helyen álltunk most meg, ez a híres Bird Island, azaz a madársziget. Mint ahogy mögöttem is látható, madarak ezrei repkednek, és pont egy sirály költőtelep van közvetlenül a hátam mögött. De itt él a híres, nagyon aranyos cuki madárka, a lunda, amely arról híres, hogy a szájában akár több apró halat is képes egyszerre felhozni, megfogni, és a fiókáit azzal megetetni. A lunda a tenger apró, de bátor lakója, figyelemre méltó. Fekete-fehér tollazata, narancssárga csőre és fürge mozgása igazi látványosság. Nyáron sziklafalakra telepedve fiókái nevelésével foglalkozik, miközben a tenger hullámai alattuk csillognak. Borjúfóka család jelent meg a vízfelszínen. Ha ezek itt vannak, akkor biztos, hogy sok a táplálékhal is a környéken. Ha pedig sok a hal, hát ha a ragadozó, az óriás halibut is itt lesz. Itt fogunk horgászni. Mehet is a mélybe, a fenék közelébe a csalihal. Amikor húztam fölfelé, akkor éreztem egyébként, hogy valami rámarkolt, de azt hittem, hogy újfent a mederfenéknek egy egyenetlenségébe akadt el az ólom. Majd utána, amikor megpróbáltam a zsinort kirángatni, kiszabadítani, majd Peti is rángatta, egyszer csak bum, visszarugott, és elementális erővel elkezdte húzni a zsinort. Akkor viszont már ez nem volt kérdés, hogy ez nem mederfenék, hanem ez hal. Érdekes, hogy tegnap vagy tegnap előtt jártam hasonlóképpen, hogy amikor fel akartam tekerni a végszereléket, szintén akkor is elkapta egy halibut, de az sajnos fárasztás közben távozott, mert nem tudta kellőképpen beforgatni, benyelni a csalit. Most nagyon bízom benne, hogy a horog már jól akadt. Egyébként nagyon érdekes, hogy mindössze talán 26-7 méter víz... Hoppá, ez... This is the fish you came for. Okay. This is the fish you came for, I promise you. Now you're doing it very good. It's good fish. Yeah, it's a very good fish. It's a good fish, my friend. Now we just take it very easy. Okay. I understand. Szerintem értettetek mindent. Christopher szépen elmagyarázta. Ez az a hal, amire vágytam. Amiért ide jöttem, amiért annyit dolgoztunk. Most már csak el kell jutni abba a pozícióba, hogy közel kerüljünk hozzá. Jelen pillanatban bent van a csónak alatt, át kell mennem. Az előbb a vízmélység kapcsán akartam mondani, hogy ez a hal kizárólag a nyári időszakban jön fel.
ezekbe az úgynevezett sekély platókra vagy öblökbe, fjordokba. Az év 365 napjából legalább 300 napot a mély tengerekben, a több száz méter mély vizekben tölti. És csak is kizárólag, amikor nyári időszak van, amikor felmelegednek ezek a sekély fjordok, amikor a táplálékhalak is ugye nyilvánvaló kijönnek, ívásra készülnek, táplálkoznak, na akkor próbál falatozni belőlük. Christopher folyamatosan kontroll alatt tartja, próbál elé menni a halnak, mert hogyha hozzátapad a mederfenékhez, akkor szinte lehetetlen onnan elmozdítani. A szonárképernyőjén látja, hogy a mederv közelében van. Az óriás laposhal ismertebb nemzetközi neve egyébként a halibut, amely Magyarországon is jól ismert, hiszen a halibut pelet az legendás. Hát a legfogósabb pontycsali volt éveken, évtizedeken keresztül. Mindenki arra esküdött, és azzal fogta szebbnél szebb pontjait. Ez keményen tartja magát. De szeretnék egy tévhitet eloszlatni. A halibut pellet nem halibutból készül, hanem a halibutok etetéséhez készült. Hasonlóképpen, mint a trout pellet, a pisztráng pellet, az sem pisztrángból készül, hanem a pisztrángok neveléséhez készült speciális haltakarmány. Ugyanis ezt a halibutot, ezt zárt körülmények közepette akvakultúrákban is tartják és nevelik, és az ő táplálásához, neveléséhez az egyik legtartalmasabb halliszt alapú pelet, az úgynevezett halibut pelet. A botnak a nyele már szétszett az ágyékomat, de volt egy olyan megérzésem, hogy hozzam ki magammal ma ezt a kék ilyen botnyél védőt, pontosabban a fárasztás segítő kupakot, mert ráadásul egy ilyen fárasztás akár egy óra hosszát is, vagy még több időt is igénybe vehet. A kapitányunk is nagy izgalomban van velünk együtt. Kb. 20-szor mondta már el, hogy fókuszáljak a halra. Nem, mint hogyha 1000 idegszálammal nem ezt csinálnám. Ilyenkor jön egyébként jól az, hogy bármerre vagyok a nagyvilágban, minden nap fekvőtámasszal indítom a napot, próbálom a testemet karban tartani, ezáltal a legkeményebb csatákra is fizikálisan és mentálisan is felkészülni. Mert egy idő után, hogyha elfogy az erő, beáll az embernek a dereka, nem bírja a keze, nem bírja a karja, hát akkor oda lehet élete hala. Now it's under 10. Erre a pillanatra vártunk napok óta. A mélyben már látszik az óriás laposhal. There I see it, it's huge. Take it very easy now. And it's coming straight up again, so it will probably go. Under the boat. No, just wait. Ahogy a felszín közelébe vontattatta magát a hal, átfordult és néhány csapással elindult vissza a mélybe. Köszöni szépen, de ő inkább lemegy. Ez igen. I think it's over 2 meters. Ez nagyon kemény hal. Életem egyik legerősebb hala. It's not 30 meters. Remek. 25. 5 méterre volt az előbb a hajó alatt, és milyen érdekes, ösztönösen a hajó alá akart bemenekülni és bebújni, hanem amikor túlságosan veszélyesnek érezte már a hajó közelségét, akkor megremodott, és egynek rugaszkodásra 40 méterig a mederfenékig, vagy annak a közeléig meg sem állt. És most kezdődhet előről a csata. Már a közelben van. Talán most kapunk esélyt a haltól? Dehogy. A forgatókönyv ugyanaz. A hal átfordul és heves csapásokkal megindul a mélybe. Esély nincs megállítani közben. Nem elég, hogy tisztelőmet beladva 2 kézzel kell húznom a botot, vagy felváltva, egyiket pihentetve,
másik az ósok alja tekerve, miközben, mivel ugye az ósónak nincsen zsinórvezető görgője, még arra is oda kell figyelnem, hogy az ujjammal, a hüvelyk ujjammal a zsinórt rendezgessem az ósó dobjára, mert nem figyelek oda, akkor egy nagy púpra tekerje az összes zsinórt. Tehát még ezt is rendezgetnem kell itt menet közben. Nem könnyű a tengeri horgászat. Főleg, hogyha igazi óriásokra vágyik az ember. Harmadik menet habox meccselen. Gábor már fárad, a hal meg pihen, míg Gábor húzza felfelé a tömegét, majd a hal megfordul és irány a mély megint és megint. Christopher feszülten figyel. Irányítja a hajót, hogy segítse a fárasztást. Jön már fölfelé. Kivételre kész a hal. Itt van már. Utolsó menet talán. Megérintett újfent a lídert. Húzza. Úristen, mekkora szája van. És benne van a horog a szájában. Hell yeah! És megvan! Yeah! It's over 2 meters! Oh my yeah! Yeah! And I couldn't see it, but we have a crab pot! Oh my Úristen! yeah! Úristen, az égben mekkora hal! Oh my god! Oh, it's so strong! Woohoo! Hard work! Úristen! I kiss you on the cheek! Ez az öröm magáért beszél. Két méter fölött. Okay, now Ezt nézzétek, mekkora száj van. hold this. Christopher mondott egy érdekes dolgot, azt mondja, hogy ha a két szeme között a távolság nagyobb, mint egy arasznyi, na az lesz majd az igazi lapos hal. Hát ennek szerintem még távolabb van a két szeme egymástól, mint egy arasz. Hold this. Oké. Remek kezem, lába, nem tudom belerakni. Nem tudom belerakni. Hát most tartom a botot. Hold this. I think so. Hát ez még nincs kifáradva. A horgásztábor idei valószínűleg legnagyobb kifogott halibutja van előttünk. Ekkora szerencsét! Nekem mindig ilyen hülye szerencsém van. Mindenhol megfogom a nagyokat, bevonzom a nagyokat. Pedig már volt itt egy pár száz horgász. Most az történik, hogy azt a kötelet, amit átvezetett a testén, I fixed a bigger rope. Just hold it. a másik kötelet megpróbálja a farkára rárögzíteni. I need a longer rope. It's too wide. Just hold. Nem egyszerű manőver egy ekkora halnál ezt megcsinálni. Oké, rajta van a farkán. Over 2 meters. I think so. We will measure this very good. Ez bizony 2 méter felett van. Yeah, working hard together. The only fish for today, but it was this fish we wanted. 208. 208. Yeah. It's insane. It's the first 2 meter of the season. Ez a hivatalos. Bait fish. Megpróbálom kivenni a horgot a szájából, de hát ez... Jó, nem merek ide nyúlni, bekapja a kezemet. Hogy fogja veszni meg? Nézzétek, közben az éles fogak közül kivenni. Jó, rég láttam ilyen nagy szörnyeteget. Ja, oké. 208 cm, ez a hatalmas jószág, és ez a fehér oldala. Még mindig. Itt van. Így látszik, hogy a fehér oldalán, a fején nincs egyetlen egy szem sem. Ugye ezzel a fehér résszel, ezzel tapad a mederfenékhez. Itt van az, amiről beszéltem. A két szeme között mekkora a távolság. Több mindegy arasznyi.
Hát így is, úgyhogy a hal jelentős része vízben van, alig bírom megtartani, a farok részét alig bírom kiemelni. Azt mondja a túravezetőm, hogy ez a hal minimum 120 kg a centiméter adatok alapján, a kora pedig meghaladhatja akár az 50 évet is. Na ezért kell az ilyen gyönyörű halakra vigyázni, csónakba tilos beemelni, és minden előbb visszaengedni. Ideje, hogy az Északi-tenger királya, az óriás laposhal visszanyerje a szabadságát. A hal szájából kikerül a kötél, a farkáról is leakasztja Christopher a kötelet, és mehet vissza méltóságteljesen a mélybe. Isten veled! Köszönjük! Yeah, I'm very that happy. was good. Thank you very much. And how many hours yesterday? 14 hours, 3 bites. Today 6-7 hours, only small bites, and then suddenly boom. That's why we are here. Annyira erős a pozitív energiája, mindvégig mondta, hogy érzem, hogy közösen fogunk nagy halat. Érzem, hogy meg fogod fogni életed halát. Minden alkalommal elmondta, amikor vízre szálltunk, és bekövetkezett. I love you! So good, so good. Imádom az ilyen pozitív energiájú embereket. Kell ahhoz, hogy sikert érjünk el együtt közösen. Yeah, perfect. Még mindig a tegnapi halfogás és fárasztás hatása alatt vagyok. Nagyon nehezen tudtam elaludni, annyira magasan volt az adrenalin bennem, illetve nagyon korán felébredtem, holott pedig most már nyugodtan aludhatnék, hiszen a túra teljesült, a vágyam teljesült, és megfogtam életem legnagyobb lapos halát. De ízlelgessük egy kicsit azt a gondolatot, azt a dolgot, amit tegnap a túrvezetőm Christopher mondott. Tehát ebben a szezonban nem fogtak még ekkora lapos halat. Holott ugye a szezon, mikor az első horgászturisták ide érkeznek, az általában időjárástól függően április végén, május elején szokott elindulni, és ez tart szintén időjárástól függően szeptember elejéig, közepéig. Itt nem ritkán szeptemberben már havazik, illetve olyan hideg van, hogy az emberek kedve sincs kimenni a nyílt tengerre horgászni. Szóval ez alatt a pár hónap alatt azért jó pár száz horgász megfordul itt, amelyeknek a zöme az helybéli Norvégiából érkezik, és a túrák időtartama az általában 6 nap. 6 tiszta horgásznap, előtte egy nap utazás, utána egy nap utazás. Így érkeztünk mi is ide, és a horgásztúrám 4. napján beköszönt az óriás laposhal. És amiért különösen boldog volt túravezetőm is, meg hát persze én is, mert hát mondhatnánk azt, hogy ez pusztán szerencse, de ugye tettem erre említés korábban, hogy nekem mindenhol szerencsém van. Ezt döntsétek el ti. Egy biztos, amit túravezetőm is kiemelt, azt mondja, hogy a horgász pályafutása, vagy túravezetői pályafutása alatt én voltam az egyik olyan ügyfél, aki kifejezetten azért érkezett ide, mert óriás laposhalat akart fogni. A meghatározott célom egy legalább 150 cm feletti halibut megfogása volt. Ugye én nem egyéb halakra jöttem horgászni, mindamellett persze elkerülhetetlen, hiszen fogtam egyéb halakat is, de gyakorta éreztem azt, mindamellett, hogy profi guidokkal szálltam minden alkalommal vízre, hogy tűt keresünk a szénakazalban. Óriás az élettér, nagyon nehéz megtalálni őket, és ha meg is találjuk, akkor is még nehezebb őket kapásra bírni. Szóval itt mindennek klappolni kell ahhoz, hogy végül egy ekkora halban teljesedjen ki mindez. Korábban kicsit lehúztam Norvégiát, mert nehezen tudok megbarátkozni ezzel a zord környezettel. Most persze csodálatos minden, meg az időjárás, amikor kis a nap, akkor elviselhető, de mint említettem, nehezen tudnám elképzelni az életemet itt, illetve amivel nehezen tudnék megbarátkozni, azok a rendkívül magas árak. De amit egyértelműen ki kell emelnem, és ezt a lehető legjobb szívvel és teljesen őszintén mondom, az a norvég embereknek a kedvessége és segítőkészsége. Azok a túravezetők, azok a guide-ok, akikkel együtt horgászhattam az elmúlt napokban,
azok nem csak professzionális szinten művelik ezt a fajta tevékenységet, hanem olyan elánnal, olyan lelkesedéssel és annyi pozitív energiával állnak ehhez a horgászathoz, hogy előbb-utóbb ennek meg kell, hogy legyen az eredménye. Nagyon sok helyen horgáztam már a világban. Nagyon sok túravezetővel horgáztam. De néhol az ember, és akkor nem akarok semmi sértőt mondani, legszívesebben már az első nap összepakolna és elmenne haza, mert egyszerűen elfogadhatatlan az, hogy ügyfélként hogyan bánnak velem. Na most itt Norvégiában 100%-ig tökéletes volt minden. Ritka az, amikor felár nélkül, kimondom kerekperec, anélkül, hogy lehúznák az embert. Még a guide mondja azt, hogy húzzunk rá még néhány óra hosszát. Az éjszaka kellős közepén, miközben világos volt, már a hold feljött, mi még a vizen voltunk és horgáztunk, bízva abban, hogy halat fogunk. Tudom, hogy segítőim is büszkék a közös munkára, büszkék erre a filmre, és számos alkalommal megtettem már, de itt is szeretném megköszönni a segítségüket. Köszönöm, hogy ilyen nagyszerű emberekkel hozott össze a jó sors. Van még hátra 2 nap, mindenféle nyomás nélkül megyek ki a vízre, bármi megtörténhet még, lehet, hogy még fogok még nagyobb halat is, de ha nem, már akkor is boldog és elégedett vagyok. Köszönöm Norvégia, köszönöm, hogy itt lehettem. Aztán meglátjuk, mit tartogat még a további 2 nap. Jó érzés úgy a hajóba szállni és horgászni indulni, hogy a cél, amiért ide utaztunk, már teljesült. Mondhatnánk, hogy jöhet az örömpeca, de a körülmények most sem voltak örömteliek. Egy biztos, mosolyogni nem tudtunk rajta. Földúton hoz minket a navigáció. Fiatal kapitányunk, Andreas, néhány púpos bálnát vett észre, így a hajónkkal és a drónunkkal a nyomukba eredtünk. Hihetetlen élmény ilyen fenséges állatokat a saját szemünkkel látni. Ezek az ugrások örök emlékek maradnak számunkra. A tegnap nap folyamán Andreasszal szálltunk vízre, és egy általa preferált területen próbáltunk lapos halakra horgászni, de egyetlen egy kapás nélkül megúsztuk. Igazából abszolút nem bánkódtam, sőt, a tegnapi nap folyamán baromira éreztem a vállamat, a karomat, a hátamat, minden porcikámat, úgyhogy egyetlen egy testrészem sem kívánta egy újabb hatalmas halibuttal való küzdelmet, úgyhogy egyáltalán nem bánkódtam ezen. Mai nap az utolsó nap, és amikor nézegettem a Nordic Sea Angling oldalt, és ott a képeket lapozgatva láttam több olyan érdekes halat, amellyel még soha nem találkoztam. Pontosabban ez részben igaz, mert a coalfish, a magyarra fordítva szénhal, vagy fekete tőkehal, amelynek az elpusztult, megölt példányaival csalisztunk, ezek ugye általában maximum 15-20 cm-esek voltak, ezekkel sikerült fogni a halibutokat. Ezeknek vannak lényegesen nagyobb, akár métert meghaladó hosszúságú, vagy akár súlyban 10 kg-ot meghaladó méretű, és nagyon szép, impozáns halak is, és abban maradtunk Andreasszal, hogy az utolsó napot egy ilyen levezető, mélyvízi horgászattal fejezzük be, és megpróbálok ezekből a halakból néhány darabot még horogra csalni. A felszerelés ennek megfelelően van összehangolva, egy hatalmas 400 g-os pilkerrel, rajta végén egy 3 ágú horoggal. Megy is be a vízbe. Alattunk több mint 100 méter mély víz van. Ennek a halnak a nagyobb egyedei ezt a mély vízi területet kedvelik. Hogy miért, erre nem tudom a választ, de egy biztos, hogy akik itt horgásznak, ezeken a területeken fogják ezeket a halakat. Miután a mederfenékre koppant a nagy pilker, szépen lassan elkezdem fölfelé húzni, bízva abban, hogy valami észreveszi és elkapja.
Potyolesők itt sorakoznak, bízva abban, hogy valami nekik is jut. Megvan. Megvan. Valami rámart a pilkerre. Nem is tűnik rossznak. Ugyanúgy rendezgetnem kell az ujjammal közben a zsinort az orsó dobján, mert nincs ezen se zsinórvezető görgő. És ha hagyom, hogy csak simán hegykupacba legyen feltekerve, akkor egy ilyen nagy gombóc lesz a közepén, ami által meg is szorulhat egyébként az orsó, mert nem tudja egy idő után hova tekerni a zsinort. A feltörő buborékok jelzik, ha lassan fárasztjuk a halat, van ideje kiegyenlíteni a nyomáskülönbséget. Sokan azt gondolják egyébként, hogy ez a pilkerrel való horgászat, ez a tengeri peca, ez ilyen kapálásról, gerebjézésről szól, miközben látjátok, itt nincs appelláta, nincs véletlen, tehát ez a hal, ez rendesen megette. Tehát nem kívülről akadt a hatalmas hármágú horog, hanem rendesen a szája sarkában volt. Ő ezt a vasdarabot halnak nézte, és egyértelműen ezt akarta megenni. A legnagyobb tőkehal, amit mióta itt vagyok, sikerült megfognom. Súlya megközelíti szerintem a 8-10 kg-ot. Nagyon szép, impozáns hal. Amikor Izlandon voltunk és fogtunk hasonló tőkehalakat Pálffy Gábor barátommal, akkor tengeri sülőnek neveztem ezt a halat. Persze semmi köze hozzá, de a testformája, hatalmas feje és az úszói engem arra emlékeztetnek. Nézzétek ezt a szép felágoskodó úszót, ebből 3 darab van a hátán. 1, 2, és itt a harmadik. Farokúszója nagyon hasonlít a sülőnkhöz, és ha megnézzük, hogy mi van a farok alatt, akkor ott további 2 úszót találunk. De ami a tőkehalaknak a sajátossága, ez az érdekes has alatti úszó. Van itt egy mellúszó, pontosabban mellúszó pár, és ugye hát az egyedi jellemzője ez a kis bajusz szál, amely az áll alatt található. Miközben azért fogakból sincs hiány, szép hegyes nagy fogai vannak. Nagyon finom a húsa, de ez engem most nem motivál, úgyhogy engedem is vissza. Szokatlan magyar horgászként 160 méter feletti mélységbe leengedni a csalit. Csak süllyed, süllyed és süllyed. Hosszú idő, mire leér a csali. Most mi történt? Valami gödörbe kerültünk? Aha. Ajaj, mit akasztottam? Ez igen. Ahogy a mederfeneket megérintette, vagy elkezdtem feltekerni, bum! Jó erős hal. Itt jóval mélyebb volt a víz. Itt 160 méter mélységbe engedtem le a pilkert. Ott kaffantott rá valami. Nagyon érdekes összehasonlítva egyébként Izlandnak a halfaunáját a norvég vizek halfaunájával. Ott tőkehalból elképesztő mennyiség volt. Ott ugye a legnagyobbra megnövő atlantik tőkehal is nagy számban jelen volt. Itt közel sincs annyi tőkehal. Természetesen vannak olyan területek, ahol úgy érzi az ember, hogy több a hal, mint a víz, de sokkal koncentráltabban vannak jelen. Míg ugye a lapos halak viszont itt vannak lényegesen nagyobb számban. Jó, persze itt sincs kolbászból a kerítés, hiszen gyakorta úgy éreztem, hogy mintha tűt keresnénk a szénakazalban, de nyilván lényegesen több van, mint mondjuk az izlandi partközeli zónában.
Hát itt van túrám legnagyobb tőkehala. Hatalmas, gyönyörű szép hal. Biztosra vettem egyébként, hogy a vágyott fekete tőkehal akadt a horgomra, de nem, ez a normál tőkehal. De ennek már egy kapitális példánya. Ez már 2 emberes. Ez veri a 10 kilót. Fú, mekkora feje és száj van. Azt a kutya fáját. Na most ért le. Ülök rajta. Ojjj! Itt van. Egy újabb erős ellenfél. Na vajon mi lesz ez? Sokakban felmerülhet, hogyha ilyen 100 méternél mélyebb vízből kerül a hal feltekerésre, kifárasztásra, akkor mennyi esélye van a túlélésre. Van ennek egy technikája, az utolsó 50 méteren egészen lassan kell tekerni, és a halnak így van ideje a nyomásbeli különbséget kiegyenlíteni. Tehát nem izomból fel kell tépni. Nekem ugye nem az a célom, hogy megegyem a halakat, nem az a célom, hogy mindenáron hazavigyem, lefilézzem őket, hanem hogyha lehetőség van rá, akkor visszaengedjem. Persze hát megkóstoltuk a halakat, ettünk egy párat, meséltem is erről már menet közben, de most ezeket a halakat, amiket ma megfogok, mindenképpen szeretném négyeket visszaengedni. Ezért kifejezetten kíméletesen bánok itt a fárasztás utolsó periódusában velük. Coalfish! Itt van a fekete tőkehal. Ha még nem is egy óriás, nem mész innen, Sirály. Helyen fogom. Le is akadt a pilkerről. Hát itt van a csali halaknak az apja, öreg apja, amikkel a halibutokra horgáztunk. Coalfish, magyarul szénhal, egészen pontosan fekete tőkehal ennek a szép halnak a neve, amely képes akár ilyen nagyra is megnőni, hogyha közben az éhes halibutok meg nem eszik. A nagyobbak azok már a mélyebb vizekben élnek, míg a kisebbek ugye a sekélyplatók környékén hatalmas csapatokba verődve próbálják meg a ragadozó halak támadásait átvészelve nagyra megnőni. Néhány kartszárnyú delfin kísérte utunkat vissza a kikötőbe. Életre szóló, csodás élményekkel lettünk újfent gazdagabbak. Köszönjük, Norvégia! Utazásunkat ezúttal is az Adventure Fishing utazási iroda szervezte. Köszönet érte Pálfai Gábornak.